Kamák! Bőséges a zsákmányunk! Egy kör grogot ide, Kamák! Egy kör grogot mindenkinek! A faszom, hát mi ez? Ez víz papírpohárban! A picsába, de komolyan, srácok! Miféle kalózok vagytok? Nézzetek magatokra! Szégyent hoztak fekete szakárra! Nem értem, hogy hívhatjátok magatokat kalóznak! Szakadt csónakok, meg papírpoharak! Nézzetek erre a csávóra! Hát nézzétek csak meg a picsába! Ennyire nehéz, emberek! Ha mi akarunk lenni a világ legfélelmetesebb népsége, akkor kurvára változtatni kell pár dolgon! We drink and we pillage and we do what we please. We get all that we want for free. We'll kick your ass and rape your lass. Somalian pirates we. So it's a yo-ho-ho! Ábédes picsába már! Jöhet a yo-ho-ho! Yo-ho-ho! Jöhet a yi-hi-hi! Take to the African Sea! We'll brave the squalls and bust your balls! Somalian pirates we! Somalian pirates we! We left our homes and we left our mothers to go on a pillaging spree. We'll cut off your ears and break your toes and make you drink our pee. And if you sail into our waters, you best hear this decree. We'll take your boat, set your ass afloat. Somalian pirate we! Yes, with a yo-ho-ho, yo-ho-ho, and a tricky laddie-doo. Tricky laddie-doo. We'll shoot you in the face with glee. Oké, álljunk le egy pillanatra. Ne felejtjétek a latidúnál, hogy az latidú. A hangsúlyt a lattira kell helyezni. Nadif, te is Abdikarim a második Johónál nem voltatok összhangban. És Hamis, ugye? Bocs, de kissé halk vagy. Engedd ki a hangot. Oké? Folytassuk. 14-es ütemtől a szünet utántól. Ike? Somalian pirates we! Better with a yo-ho-ho, yo-ho-ho, and a tricky laddie-doo. Tricky laddie-doo. We'll shoot you in the face with glee. Then we'll cut off your cock and feed it to a croc. Somalian pirates we. Somalian pirates we. Somalian pirates. Egy mentőcsónakban sodródtak, uram. Azt mondják, kalózok vették el a hajójukat.